Réfei Peti és Farkas Peti a fekete súlyomban, azaz a Drag Kispolszkival, 41.9-es turbodízel Volkswagen motor, hajtja a hátsó kereket. Utána pedig jön a díjátadó és én csöndbe maradok egy picit. Használtablak.hu, Felkeltrans.eu, Duralu, Metropol, Abspelt, Magnát. Na gyerünk, toljátok neki, nézzük! Melyik lesz a gyorsabb? A nyomatékos, Kispó, vagy a 37-es semmi? Így egyértelműen a Réfei Peti. A Superfine-ben a továbbjutó. 7:02-es idő van.